Nyilas. Május második fele. Pozitívum, negatívum és egy tanács. Május 16-án a Jupiter csillagjegyet fog váltani és belép a bikákba. Na most, a nyilasnak ez hatos asztrológiai házat jelent. A hatos ház az maga a munka, az egészség például ide tartozik, tehát a mindennapi tevékenység. Nem egy kellemes ház, nem egy könnyű ház, inkább ezt mondanám, viszont a Jupiter a nagy szerencsének a bolygója, úgyhogy ezen a területen várható szerencse, munka, egészség, és ez nagyon-nagyon fontos. Na de nézzük, pozitívum, a mágus, ó, de csodálatos kártyával kezdünk, minden lehetséges. Olyan, hogy lehetetlen nem létezik. Egyszerűen megtörténik varázslattal a csoda, tehát ilyen is lehet. És ha megvan a tervünk, akkor érdemes megtenni most a legelső lépést. Ha valamit terveztünk, ha valamit már nagyon régóta terveztünk, valamit akarunk, valamire vágyunk, akkor tessék, tessék most, most itt a nagy lehetőség. A nagy lehetőség. Ó, az egyik csodálatosabb, mint a másik. Az egyik Jolly Joker, a régi időkben is, amikor kijött ez az ász, az érmék ásza, abba is hagyták a jóslást. Mert tudták, hogy minden csodálatos lesz. Tehát a mágus után itt az ász, az egyik kártya megerősíti a másikat. Hát először is pénz, mert ugye érmék, pénz, energia dominál. Nagyon nagy lehetőség. Egyébként ez a kártya nagy pénzt mutat, nem kis pénz. Lehet itt valamilyen akár nyeremény, akár valamit tudunk örökölni, de akár lehet egy értékesebb vásárlás, például lakásvásárlás lehet, adásvétel is, abból is jön, egy nagyobb összegről van szó. Vagy hogyha valamit elindítunk, az nagyon-nagyon jövedelmező lesz. Tehát ez nagy siker. És az egészség is például, hogyne, lesz egészség, az érmik, egészség. És a hatos ház, ahova be fog lépni a Jupiter, hát az maga az egészség. Nos, csodálatos, királynő, lehet egy ilyen királynő, fontos szerepet fog játszani, lehet ő az édesanyánk, lehet ő a barátnőnk, lehet ő egy családtag vagy munkatárs, de nagyon anyáskodó, gondoskodó ez a királynő. Nagyon gyakran vagy rák, vagy halak, vagy skorpió például, de ez a kártya is mutat ajándékot, örömöt. Csodálatos. Király. Király. A pénz alatt kijött megint a pénz. Egy ilyen király. Jó, tehát pénzesek lesztek. A pénzkirályok. Vagy egy ilyen király segíthet anyagilag. Lehet egy jó tanácsot ad, vagy anyagilag támogatni fog minket, ez is lehet. Nagyon gyakran ez a király vagy bika, és most a Jupiter a bikába fog belépni, vagy bak, vagy szűz lehet. Lehet ő egy bankár, de pénz áll a házhoz. Így lehetne ezt szépen megfogalmazni. A szerelem is itt van. Nagy árkánum, a szeretők, a szerelem, a romantika, a vacsorák, a séták, tehát ez itt, mind itt van. A partnerség. Nagyon jó üzleti partner is jöhet. Itt van, itt a király, ott a pénz, és itt a partnerség. Nyolcas, nagyon jó, hogy pozitívumra jött ki. A korlátozás,
a múlté. A félelem a múlté. A depresszió a múlté. Kész. Kilábaltunk? Ki? Ott hagyjuk ezt a nem komfortos helyzetet, úgymond. Bármi is legyen az. Az már a múlté. Negatívum, mi az, amit el lehet kerülni? Negatívum, 7-es, azért vigyázzunk a pénzünkre? Igen, vigyázni kell a pénzre. Jó? Befektetés, az legyen okos, megfontoltan, okosan. És maga a türelem, ez a kártya mindig ezt üzeni, hogy türelmesnek kell lenni. Jó? Minden a maga idejében. 2 kártya jött ki. Na most, az egyik, az megint a pénz. Ez a kártya azt üzeni, hogy kaphatunk is, de adhatunk is. Tehát, ha adunk pénzt, akkor úgy adjuk, hogy az már ajándék. Tehát nem kapjuk vissza. Jó? A másik, amit szeretnék mutatni, jogi ügyek, bírósági ügyek ehhez a kártyához tartoznak. Itt lehet valamilyen megállás, vagy valamilyen kellemetlenség, valamilyen húzavona, és megint egy megállást kaptunk. Jó, kaptunk egy megerősítést. Valami befagyhat. Befagyasztás a pénzünket. Az is lehet. Jó, tehát itt egy pénz, fölötte is egy pénz, így is egy pénz. Jó, tehát pénzzel kapcsolatos valamilyen befagyasztás lehet. Ilyen is lehet. Egyébként még ez a kártya, ez mutat áldozatot. Jó? Tehát erre vigyázni kell. Nem szabad áldozatnak lenni. Akár a rokonok is hozhatnak minket ilyen helyzetbe. Ez maga az áldozat. Folyamatosan jönnek, folyamatosan kérik a segítséget, az anyagi támogatást, a kölcsönt, jó, és nem adják vissza. Tehát nem szabad hagyni, nem szabad áldozatnak lenni. Ez fontos. 2-es tervek. Na most tényleg, akkor nem szabad elkapodni. A tervek az megmaradjanak még. Várjunk egy kicsit. Ez még nem cselekvés. Ha elkezdünk cselekedni, akkor lehet, hogy meg fogjuk bánni. Jó, tervek. Érdemes a terveknél maradni. Itt valamilyen jogi ügyekkel kapcsolatos lehet, ugye bíróságügyekkel, vagy fontos dokumentumokkal lehet ez kapcsolatos. Jó, itt azért így óvatosabban. Lehet, el akarjuk indítani a válást, lehet érdemes most még egy picit várni. És 2 kártya jött ki megint, na nézzük. Akkor 2 kell. Van egy 3-asunk, a 2-es után, botok 2-es, itt a 3-as, botok. Tűz energia. Jó? Itt a terv, ez viszont már a cselekvés. Jó? Nem érdemes. Jó? És mi van itt? Itt van egy apród, kardok. Veszekedés, vitát mutat ez a kártya. Valaki figyel minket a háttérben, valaki leskelődik, akár belenézhetnek a telefonunkba, elolvassák az e-maileket, ilyen is lehet, vagy a közösségi médiában leskelődnek utánunk, kibeszélnek, pletykálnak a hátunk mögött, jó? Tehát valamilyen ilyen kellemetlenség lehet a háttérben. Erre oda kell figyelni. Vagy gyermekek, ez a kártya mutat gyermekeket is, tanulást is mutat például. Vagy hivatalos dokumentumokat is mutat ez a kártya. Tehát itt lehet valamit, és ugye valamilyen megállás például. Vagy egy vizsga nem sikerül, mert a tanulók kártyája is, nem sikerül a vizsga. Semmi baj, lesz pótvizsga, tehát nem kell elkeseredni.
Jó? Tehát nem történik tragédia, nem dől össze a világ. Jó? Így is nézzük. Jó? Jogi ügyek, jogi papírok, valamilyen fontos dokumentumok. Ott lehet valami, tehát nem szabad elkapkodni. Plusz információt kérünk szépen. Hármas, jaj, de kellemes. Ó, hát ez az ünnep, a boldogság, lesz mit megünnepelni. Hát egyszerűen a munkák gyümölcsét le lehet aratni itt. Ez nagyon kellemes kártya. Jó, lehet pezsgőt bontani, és meg lehet osztani ezt az örömöt másokkal. Öröm, lesz mit megünnepelni. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet. Sziasztok!